Kedves utasaink, most már használják eszközeiket, de kizárólag repülőgép üzemmódban laptopjaikat és egyéb nagyméretű eszközeiket helyezzék el biztonságosan fel- és leszállás idejére, illetve minden alkalommal, amikor az övek becsatolására figyelmeztető jelzés világít. Az eszközök fedélzetemről töltése, dohányzás, beleértve elektromos cigaretták és vépek használata is szigorúan tilos, amennyiben bármilyen problémák lesznek eszközükkel kapcsolatban. Kellemetlen szagotára túl megszív vagy füsttől, haladéktalanul értesítsék személyzetünk bármely tagját. Figyelmüket köszönjük és kellemes utazást kívánunk! Going through, take off.